Nézzünk 3 kvíz feladatot. Itt van az A, rögtön az első, E ad Z egyenlő -2 plusz I esetén adjuk meg a lehetséges Z komplex számokat. Na most gondolva azokra is, akik valamilyen hallaszthatatlanok miatt ugye az előadást kihagyták, most egy magyarázattal kezdenénk, ha miért elkezdenénk, tehát majd szólok, amikor ugye csak ténylegesen innen kezdődik a feladatnak a megoldása. Tehát egy magyarázat, hogy miért is azt kell csinálni, amit kell. Jó. Tehát egy komplex függvényünk van, az nyilván a Z síkot képezi le az omega sík részre. Attól függ. A Z ugye az x plusz i-szer y alakú. Ez itt az x tengely, ez itt az y tengely. Az omega, hogy az u plusz i-szer v jelölést használjuk. Használhatunk itt is az x meg az y, csak azért, hogy egyértelmű legyen, ezért inkább az u-t meg a v-t használjuk. Mi lesz a függvényünk? E ad z. Na most, akkor az E ad z-vel kapcsolatban mit tudunk? Hát ugye azt tudjuk, hogyha felvesszük itt a mínusz pi sávot, így ezt a sávot, akkor az E ad z függvényünknek a képe az egész omega sík lesz, kivéve az origót, jó? Ebből következik, hogyha itt ebben, és egyértelmű, tehát egy rétegből lefetés, tehát hogy ebben a sávban pontosan egy megoldás van, és hogy itt van megoldás, akkor 2pi, ugye 2kpi, tehát 2pi szerint periódikus, 2pi szerint periódikus, tehát akkor itt föntebb, lentebb, 2pi-vel lentebb mindig, és adódik megoldás. Jó, még mit tudunk? Azt tudjuk, hát ezt be is jelölhetem, hogy a megoldások, itt ezt tudjuk. Tehát most itt ez, ugye ez itt az omega, ez ami ismert, tehát a képpontot ismerjük, itt van né, és akkor innen tudjuk is azt, hogy egyértelműen biztos van itt egy megoldás ebben a sávban, és ezen kívül még 2p-vel, ezt nem látják, de azért oda rajzolta, 2p-vel lejjebb, 2p-vel lejjebb, 2p-vel lejjebb, 2p-vel. Tehát, hogy végtelen sok megoldása lesz a feladatnak, hiszen az E ad Z az periódikus. Jó? No. Azt mondja, hogy még egy megjegyzés, tehát ugye, hogy a komplex számot megadhatjuk így az algebra alapon, de megadhatjuk az exponenciális alakban is, ugye az a szokásos R-szer E ad E phi, és ugye ez tulajdonképpen a polárkoordinátás alak, és az omega síkon is, természetesen, most mi különbség az Z, vagy omega síkon van szó, itt is megadjuk polárkoordinátás alakba, de itt inkább én a rho-szor E ad E psi-t szoktam használni. Tehát most mit tudok? Azt tudom, hogy az omega az egyenlő, ugye -2 plusz i-vel, ez az algebrai alakja. Írjuk már át ezt a exponenciális alakra. Ugye itt ez lesz a rho, ez lesz a psi, és akkor ezeket kellene meghatározni. Hát honnan fogom tudni? Nyilván, hogy azt meghatározzam, fölírjam. Itt van, vegyük észre, itt van egy ilyen elégszerű háromszögünk, egy a magasságok, 2 ez. Hogyha alfával jelölöm ezt a szöget, akkor már is van, hogy a psi az egyenlő pi mínusz alfa, ugye? Hát az egyenes szög, tehát 180 fok. És ja, ez itt a rho. Na most, akkor hát először is a Pitagorasz tételben a rho az egyenlő gyök 1 meg 2 a négyzeten, tehát az gyök 5-tel. Tehát megvan, hogy ez itt gyök 5, E ad, és akkor I-szer, és az alfát kellene ahhoz, hogy a psi-t kifejezzem. Ebből a elégszerű háromszögből látom, hogy tangens alfa, szemközti befogó 1, szemközti az 1 volt, a szög melletti, ugye az 2, tehát tangens alfa egyenlő 1, 2, de alfa egyenlő arkusz tangens 1, 2-et fogom megkapni. Tehát akkor ebből az következik, hogy ide azt kell írnom, hogy pi mínusz arkusz tangens 1, 2. Jó? Miért jó az nekem, hogyha ezt ebből az alapból írtam? Azért, mert, és úgy kezdjük alapvetően a feladat megoldása, hogy az E ad Z egyenlő E ad X plusz I-szer Y,
definíció szerint E ad x-szer E ad I y, ugye ez már egy pont a síkon, ez az omega, aminek természetesen most adtam meg ugye a felírását, az pedig ugye nem más, mint a gyököt szorozva E ad I szer, és itt az y az nem más, mint pi mínusz arkusz tangens 1/2 adja. Jó? Na most. Akkor ebből mit kapunk? Ebből azt kapjuk, hogy nyilván ugye a hossza az omegának az pontgyököt, az E ad x-es kifejezés adja meg a hosszat, ugye? Mert E ad y-nak a hossza az 1, tehát az egyenlő gyök 5-tel, tehát akkor az x az egyenlő lesz elem gyök 5 jelölésről. A sima kis elem gyök 5 az ugye az általunk ismert ugye, logaritmus függvény, pozitív számok halmazán értelmezett, pozitív valószámok halmazán értelmezett függvény, és persze ugye az értéke az R, tehát az fölvet negatív számot is jó, a logaritmus függvény. És akkor az x-et egyértelműen tudjuk azonosítani, jó, tehát az x az jól látható, hogy az mindig fix. Mit mondhatunk itt erről? Ugye ez is a körvonal, egységsugarú körvonalak egy pontját jelöli ki, hát akkor természetesen az azt jelenti, hogy nem beszéltünk másik pontról, csak legfeljebb többször teszünk meg még teljes köröket, ugye? Tehát a következő az y az egyenlő, ugye ez a szög meg 2k-szor pi, k eleme z-t kapjuk, k z. Nyilvánvalóan így jönnek ki ezek a megoldások, tehát a feladatunk a megoldása z egyenlő, azt mondja, hogy ln gyököt plusz ugye i szer y, ez így egyenlő x plusz i szer y alapján, hát inkább az itt a végére írom, p mínusz arkusz tangens 1/2 plusz 2k pi szer i. Feladat alapvetően már készen van, de akkor most még egy-két magyarázat, hogy akkor ugye a logaritmus függvény, az exponenciális függvénynek az inverze a komplexben hogyan is van definiálva. Na most nyilvánvalóan ugye egy ilyen két ponthoz egyértelműen csak egy pont tartozik ebben a sávban, és itt ezt a hozzárendelést, ami egy függvény, az nagy log omegával jelölöm. Tehát ez ténylegesen egy függvény, egy ponthoz egyet rendel hozzá. Azt a hozzárendelést, ami ehhez a ponthoz az összes megoldást adja, azt a kis log omegával jelölöm. Hát ez egy többértékű hozzárendelés, a kis log omega az nem függvény. Jó? Nagy log omega főértéke, oké? Okay. Komplex többértékű hozzárendelésnek, és hát természetesen ezek alapján elég jól látszik, hogy a kis log omega az a nagy log omega plusz 2k-szor pi. Remélem, hogy jól látszik. Nem folyik az nagyon egybe. És akkor tulajdonképpen, amikor ezt a z-t megadom, akkor a kis log, ugye, és itt ez a szám, -2 plusz itt számoltam ki. Jó? Most be is írhatjuk, hogy akkor itt ebben az esetben ugye a nagy log -2 plusz i, az volt tulajdonképpen, ugye csak eddig kell ln gyök 5 plusz pi mínusz arkusz tangens 1/2 i-vel egyenlő. Oké? Okay? Jó, tehát ez már itt mind magyarázat, mert tulajdonképpen itt már készen voltunk. Mert hát ha valaki nem tud bejönni előadásra. No! Most a B résznél már természetesen csak rögtön a végeredményre fogunk koncentrálni, tehát hogy ebben az esetben ugye ezt már föladom, ez ne zavarjon itt engem, sőt ezt is megszüntetem, legyen helyem is, tehát nézzük, ha már mindent értünk, miért tudjuk azt, hogy mi miért van, akkor hogyan is oldjuk meg ezt a feladatot pillanatokon belül. Tehát
kislog 1-5i, hát ugye ez azt jelenti, hogy e ad z egyenlő 1-5i-vel, és adjuk meg az összes lehetséges értéket. Tehát itt ez azt jelenti, hogy természetesen ugye ezt, most hogy beazonosítom oda, hogy akkor ezt mondom, hogy ez itt az omega van megadva, és akkor természetesen most már látjuk, hogy a kulcs az az, hogy itt ezt a számot kell fölírnom a polárkoordinátás alakban. Nézzük csak, hogyan is néz ki. Hát ugye itt az omega síkon, ez itt az 1, ez itt a -5, tehát itt van ez a pontom, és akkor ugye ez itt a rho, ez itt pedig bocsánat, menfi a psi. Jó? És akkor meg kell adnom ugye a rho-t, ez is jól látható, itt egy késorozat, amit egy ilyen derékszögű háromszöggel. Ugye ez itt az 1 egység, ez itt az 5 egység, ezt a szöget alfával jelölöm, akkor ugye ez itt a rho, Pitagórasz tétel alapján gyök 1 meg 25, az gyök 26-tal lesz egyenlő, és a szögre mit kapok? Ugye a szöggel szemközté az 5, mellette az 1, tehát a tangens alfa az egyenlő 5-tel, tehát ugye ez a szög alfa, na most akkor persze, bocsánat, az alfa az egyenlő arkusz tangens 5-tel, na most ez a szög ugye az U tengely alatt van, tehát ugye a pozitív forgatási irányba kapom meg itt ezt a szakaszt, ez azt jelenti, hogy akkor persze az összefüggés az alfa meg a psi között, hogy az itt egyenlő mínusz alfával, jó? Tehát mínusz arkusz tangens 5, jó? Persze valaki tudja, az ugyanaz, mint arkusz tangens -5, de bőven elég, hogyha ilyen derékszögre, háromszögre visszavezetjük a dolgokat, és abból persze a megfelelő átalakítás után adjuk meg a pszit. Jó? Tehát akkor ez azt jelenti, hogy ugye az omegánk, jó, majd is jól van helye, az omega, ami egyenlő 1-5i, az felírható úgy, hogy a hossz az gyök 26, és itt van e ad, i szer, a szög az pedig ugye mínusz arkusz tangens 5. Jó? Akkor innen ebből fogom tudni, hogy akkor ennek kell venni a sima ugye a logaritmusát, ln 26, itt pedig plusz, hát ez a mínusz arkusz tangens 5 plusz 2k szor pi kell ide leírnom. Jó? És akkor ennyi. Tehát alapvetően már csak alkalmazom ugye ezt az összefüggést. Jó? Tehát nyilván, hogyha nem kell magyarázni, akkor nagyon gyorsan meg lesz ennek a feladatnak a megoldása. És természetesen a C feladatnak is nagyon gyorsan meg lesz a megoldás, hogy emlékszünk arra, hogy a komplex esetben az A a B-edikent is definiáltuk, hogy ez itt definíciója, hogy az nem más, mint ugye E ad, és akkor itt ugye a kitevő lejön szózóténynek, I szer ln -1. Hát, bocsánat, igen, már is megszoktam, hogy én is sokszor ellent használok, de eldöntöttem, hogy itt a komplexnél biztos egyértelmű legyen, inkább ugye a logot kiírom. Jó. No, hát akkor alapvetően mire van szükségem erre a log -1-re? Hát most felvehetjük természetesen itt is hozzá az ábrát, ugye? Tehát, hogy a -1 ez egy valós szám, itt van, természetesen a hozzátartozó psi szög az ugye úgy van definiálva, hogy -pi és pi között vesszük ezt a polárkoordinátákat, tehát akkor ez itt a pi értéket adja, nem a -pi-t, és hát természetesen a rho az esetünkben 1-jel lesz egyenlő, jó? Tehát ugye meg is hasonló legyen ehhez, omega egyenlő, akkor itt tehát 1-szer e ad i pi-t fogom kapni, akkor ebből következik, hogy a logaritmusa, tehát ez itt a -1, ebből következik, hogy a logaritmusa ennek a -1-nek, -1-et írtam föl, akkor az lesz ln 1 plusz, és akkor itt van a
pi plusz 2k-szor pi i. Jó? Oké? Na most ln1 az egyenlő nullával, nem bírom ki, felrajzolom a valós logaritmus függvényt. Oké? Így ne. Ez itt az ln-t. Jó? És itt van 1-nél nulla értéket veszünk fel. Tehát akkor ez nem lesz más, mint ugye pi plusz 2k pi i, tehát ahogy megbeszéltük, ez egy több értékű lepképezés, úgyhogy amikor azt az a B-ként számolom, akkor egy általános esetben hát ugye végtelen sok megoldás fog adódni. Na most akkor ezt ide beírva a kitevőbe, akkor ez itt lesz e ad i szer, és itt van nekünk pi plusz 2k pi ink, már most van i szer i, az ugye i négyzet az mínusz 1, tehát akkor ez itt e ad mínusz pi. Hát a 2k pi-t azt nem kell beszorozni mínusz 1-en, hiszen a k az végigfut z-n, tehát azt ugyanúgy továbbra is úgy fogom írni, hogy plusz 2k-szor pi. Tehát ennek, hogy mínusz 1 az i-ediken, végtelen sok megoldása van. Melyik a főérték? Hát ugye a főérték az a k egyenlő nullára adódik. És mi az érdekesség ennek? Nyilván ez, ugye itt a kitevőben, tessék megnézni, valós szám van, tehát az exponenciális, azt is lerajzolom, most azt is le kell, hogy rajzoljam. Tehát a valós exponenciális függvény e a t, igaz? Tehát, hogy az ugye nullát nem veszi föl, de bármilyen nagy értéket. A főérték az az e ad mínusz pi, tehát itt van, hát az e ad mínusz, az elég kicsi, ugye? Az nagyon kicsi szám. Tehát e ad mínusz pi itt van, ez itt a főérték, tehát ezt oda is írom, hogy ez itt az e ad i nagy log mínusz 1-hez tartozó érték. Jó, ez itt. És ezt követően pedig, hát hogyha ugye oda is elfejtettem én, k eleme z. Úgy van. Akkor hogyan helyezkednek el ezek a pontok, ugye ezek az értékek? Nyilván be fog sűrűsödni. Ahogy ugye a k-nak az értéke egyre kisebb lesz, mínusz 1, mínusz 2, mínusz 3, stb. Akkor egyre kisebb lesz, illetve itt pedig ugye hát a következő lesz e ad mínusz pi plusz pi az e ad 0, következő lesz az 1, és akkor lesz itt az e ad pi, és hát itt már, tehát ha végtelen egy kicsit csalok, akkor itt már csak azért, hogy tulajdonképpen akkor lesz egy ilyen részsorozat, ami a nullához tart, ugye? Hogyha k az negatív értékeken keresztül tart a végtelenben, itt pedig lesz úgynevezett egy másik túlódási pontja a végtelenben. Tehát ezek a pontok a komplex a számsíkon úgy helyezkednek, hogy ilyen két, mondjuk azt, hogy hát mondjuk ez itt konvergens, hanem hogy a határértéke az végtelen lesz. Jó? Most látom, hogy elrontottam, hiszen képinként ugrunk. Tehát, hogyha ez itt e ad mínusz pi volt, akkor ugye ez itt e ad pi, inkább ki is írom, ez itt e ad 3pi, akkor ez itt ugye e ad mínusz 3pi. Jó? Na, így most már jó lesz.